Sziasztok! Lássuk, hogy a következő 48 órára mit tartogatnak számunkra az égiek, az univerzum. Mit mutatnak meg ebből a lapok? Most először a tarotkártyát nézzük, aztán a cigánykártyát. Így jött ma, hogy így ez lesz a sorrend. Lássuk akkor, sziasztok, akik a tarotkártyát választottátok. Mit mutat nekünk a tarotkártya a következő 48 órára? Mi várható? Lássuk, mi várható a következő 48 órában. Mi várható a következő 48 órában? Kijött az érmék négyese, a botok ötöse, a botok négyese, a kelyhek kettese és a végítélet. Hát elképzelhető, és biztos, hogy mindenkinek van az életében olyan dolog, amihez ragaszkodik. Sőt, ez a dolog olyan dolog, amihez tudja, hogy nem kellene már ragaszkodnia, mégis ragaszkodik. És ez belső vitákat, belső feszültséget okoz. Ez az ellentmondás, hogy például párkapcsolat esetén tudom, hogy az, akivel együtt vagyok, vagy voltam, és már nem vagyok együtt, hogy őt el kellene engedni, de nem bírom. De miért nem bírom? És tehát hasonló jellegű ez a két lap, hogy ilyen jellegű ragaszkodás és belső vívódásokat mutat, hogy ez esetleg felerősödik a következő 2 napban, onnantól kezdve, hogy megnézed ezt a videót, vagy rád talál, és azt mondják a lapok, hogy jó lenne, hogyha úgy levetnél ebből a botokötösből legalább egy botot. Tegyél le. Rakjál le ebből a belső vívódásból valamit, fejtsd meg, hogy miért van benned ez a küzdelem. Mi ez a belső csatározás. Mert ha ez sikerül, akkor nagyon jó úton tudsz elindulni a harmónia, a szeretet megéléséhez, és a sort a végítélet zárja, ami azt mondja, hogy ez most egy olyan lehetőség az univerzum részéről, ami támogató energiákban nyilvánul meg, olyan lehetőség ez, aminek a végén tényleg meg tud szabadulni egy olyan helyzetből, ami hát nem volt már egészséges a számodra. De megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg esetleg erről bővebben, hogy mi az, amihez ragaszkodunk. Hogy ez most egy párkapcsolat, vagy másfajta kapcsolat, például családtagokkal, vagy ez egy másfajta szerződés, családra utal-e itt a botok négyes, vagy a kelyhek kettese az esetleg egy lélekszerződésre utal, ami nem feltétlenül jelenti azt, hogy szerelmi kötődés, szerelmi kapcsolódás, hanem ez lehet egy olyan lélekszerződés is, ami arra jött létre, hogy tanítson téged. És ez a tanítás bizony nem mindig kellemes és jó, és nem mindig szerelem. Úgyhogy megkérdezzük, hogy az érmék négyesével milyen bővebb információt kaphatunk, mit kaphatunk az érmék négyesével kapcsolatban. Kijött a gólya és a könyv. És úgy emlékszem, hogy ez most itt
nem túl távoli múltban, tehát az elmúlt néhány napban már ugyanebben a kombinációban, bár akkor nem az érmék négyesre jött ki, hanem valami másra kérdeztem rá, de energiában ugyanezt érzékeltem akkor is, és talán arra akarják felhívni a figyelmet, hogy ott már szóltak, hogy ideje lenne egy új utat nyitni, de mi ragaszkodunk. És talán pont ez, hogy meghallottuk mi a szólást, meghallottuk mi azt a hangot, amit meg kellett hallani magunkban, de nem akarunk róla tudomást venni. Tehát valamit meg kellene lépni, amiről nem akarunk tudomást venni, és itt erre hívják fel a figyelmet, hogy lépjük már meg, hát itt van karnyújtásnyira a csodálatos esemény, a csodálatos eredmény, amire vágyunk, és ezzel a mi saját ragaszkodásunkkal, ezzel, hogy halljuk mi azt, hogy mondják, tudjuk mi azt, hogy kellene lépni, de az eszünk, a logika, a bármi, ami így bennünk ezt a vitát kelti, a belső hanggal, a hívó szóval szemben, az megakadályoz bennünket abban, hogy tovább lépjünk. És ezek a lapok alapján azt látom, hogy a következő 2 napban tényleg olyan energiákat fogunk kapni, amit érdemes lenne meglovagolni, érdemes lenne elfogadni, és érdemes lenne a vívódásainkat, csatározásainkat félretenni, és engedni, hogy beáramoljon az életünkbe ez a sok szép jó. Időnként azt tapasztaltam, hogy tényleg mi vagyunk a saját ellenségeink. Egyszerűen félünk a sok szép jótól. Vágyunk rá, nagyon vágyunk rá, de amikor, mint például itt is mutatják a lapok, amikor lehetőségünk is van, támogatják is, akkor meg fogjuk magunkat, és akkor elkezdünk kifogásokat keresni, hogy ja, de hát biztos, hogy nem. Hát nekem, hát hogy lenne már ez? Hogyan érdemelném én ezt ki? És egyébként is biztos, hogy utána elveszik, ez csak ilyen illúzió, ez káprázat, szóval mindenféle kifogást keresünk, de valójában az van mögötte, hogy nem merjük elfogadni. Megkérdezem azt, hogy itt a Kályhe 2-ese az mire vonatkozik? Kaphatunk-e erről információt, hogy milyen témával kapcsolatban nézzünk magunkba, hogy mi az, milyen szerződésre, milyen kapcsolatra utal itt ez a Kályhe 2-ese? Mire utal itt ez a Kályhe 2-ese? Kaphatunk-e erről valamilyen információt? Hát, ez kijött rá virágcsokol és a medve. És az, hogy mire vonatkozik, arra nem kaptunk információt. Egyes esetekben ugye a virágcsokor jelenthet ilyen apró szívességet, apró gesztust, de ugyanúgy jelenthet például, ha párkapcsolatról van szó, hogy akkor a párunk az, aki ilyen apró gesztussal próbálja a köztünk lévő kapcsolatnak erőt adni, hogy az beleálljunk abba a kapcsolódásba. Szóval nem kaptunk választ arra, hogy milyen, valószínűleg azért nem, mert sokféle helyzet van itt köztetek, hogy kinek mit jelent ez. De az a lényeg, hogy úgy ezek az apró örömök, ezek erőt adnak számunkra. Mondjuk innen, ebből a végéből is meg lehet közelíteni, hogy mik azok az apró dolgok, amelyektől újra úgy érezzük, hogy jól érezzük magunkat, hogy szép az élet, tehát hogy talán így vissza lehet következtetni, hogy mire vonatkozik itt a Kályhe 2-ese.
Mire vonatkozik itt a botok négyese, hogy családra vonatkozik, esetleg a lelkitársra vonatkozik, esetleg egy olyan munkára vagy ünnepségre, ami hát nagy jelentőséggel bír, egy sorsváltoztató ünnepségre, így a végítélettel, úgyhogy ennyit kaptunk rá. A lényegen, hogy tegyük már félre a belső ellenállásunkat, a ragaszkodásunkat, és merjük elhinni, hogy az élet tartogat számunkra jót, tényleg, és támogatnak ebben. Köszönöm szépen, akik a tarotkártyát választották, hogy itt voltatok, megnéztétek, és köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol és megírod, hogy mit gondolsz, vagy esetleg, hogy mi sikerült, vagy rájössz-e az, hogy mi az, ami benned ezeket a belső csatákat okozza, és sikerül-e azt feloldani. Mindegyik tanulságos a számomra, és talán másoknak is. Köszönöm, sziasztok! Jó, akkor megnézzük a cigánykártyát, hogy akik a cigánykártyát választották, az ő számukra mit mutatnak a lapok. Sziasztok, akik a cigánykártyát választottátok, megnézzük, hogy számotokra a következő 48 óra mit hoz. Mit mutatnak a lapok, megtudhatunk-e erről valami konkrétat, hogy mit hoz számotokra a következő 48 óra. Mit hoz számotokra a következő 48 óra, akik ezt a lapot választották. Kijött rá a szerencsétlenség, az ellenség, a hűség, a kevés pénz és a hamisság. És így az első két lappal, a szerencsétlenség és az ellenséggel, az valahogy nagyon arra emlékeztet engem, hogy nem túl jó dolog az, hogyha például saját magunk ellensége vagyunk, ha meg aztán a környezetünkben van, akiről tudjuk, hogy nem jót akar számunkra, mert mondjuk irigy, meg haragszik, vagy bennünk vált ki haragot például az ő megnyilvánulása, akkor azt mutatják a lapok, hogy azért ez itt fog maradni. Stabilan megmarad erre a 2 napra, nem nagyon lesz ebben változás. Ha csak azt nem vesszük változásnak, hogy esetleg kiderülhetnek hazugságok. Úgy összességében talán annak a hazugságok, a mellébeszélések, azok összességében valamiféle csökkenést mutathatnak, de összességében nem fog itt nagy változás bekövetkezni, legalábbis most ezt mutatják a lapok, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Mit jelent a szerencsétlenség itt a következő 48 órában? A szerencsétlenség kijött rá a szerelem, a bíró és az állandóság. Na hát ez már valami, mert hogy megtudjuk, hogy ez a szerencsétlen érzés, ez a belső vívódás, vagy külső csatározás, ez érzelmekkel kapcsolatos. Egyeseknél azt jelenti, hogy érzelmi döntéssel kapcsolatos, és nem túl jól alakulnak ezek a döntések. Más esetekben viszont így az állandóság lapjával a bíró azt is jelentheti, hogy ez egy olyan időszakot jelent, amikor lehet, hogy számunkra a fizikai síkon még nem értelmezhető igazságszolgáltatás történik,
de végül is valami a háttérben, a szemünk előtt láthatatlan térben megy a munkálkodás, és ez a mi érzelmeinkkel vannak kapcsolatban ezek a munkálkodások. Megnyilvánulásokban nagy változást továbbra sem látok, de sokkal inkább azt látom, hogy itt a bíró és az állandóság lapjával ez nem egy végleges döntést jelent, sokkal inkább egy olyan döntést, amit hát a környező energiák befolyásolnak. És megkérdezzük itt, hogy mit jelent a kevés pénz. Mit jelent a kevés pénz itt a következő 48 órában. Mit jelent a kevés pénz? Kijött rá az örvendezés, bocsánat, a váratlan öröm, a tolvaj, az utazás, a vágyakozás, a féltékenység és a levél. És ez megint ugyanúgy, ahogy a másiknál érzésekről, itt is kapcsolatról beszél, hogy lehetnek ilyen meglepetésszerű dolgok, amelyek, mint mondtam, előidézhetik azt, hogy az eddigi hazugságok, ármánykodások, őszintétlenségek, azok csökkennek, eltűnnek, vagy kiderülnek dolgok, és ennek pozitív hatása lesz. Tehát, hogy nem úgy fog kiderülni, hogy kiderül valami, és akkor innentől kezdve végeztünk is, mert nem a halál lapja jött ki. Sokkal inkább ugye kijött az utazás lapja, ami a vágyakozás felé indult el, és amikor erre rákérdeztem, hogy mi ez a vágyakozás, arra jött ki a féltékenység lapja, ami félelmet is jelent. Egy félénk tartózkodó vágyakozást jelöl, tehát ez a pozitív változás a váratlan örömmel, az egy ilyen irányú, lassú elmozdulást mutat. Lehet, hogy kommunikációban lesz ennek megnyilvánulása, így a fizikai síkon, de itt nem érzem azt, hogy itt nagyon látványos dolgok történnének valóságban, sokkal inkább, ezek most nekem inkább az energiaszinteken végbe menő változásokról beszélnek. Nem arról, hogy most lesz találkozás. Bár egyes esetekben lehetséges, hogy lesz kommunikáció. Lehet, hogy elmondjátok mondjuk azt, hogy mennyire hiányoztok egymásnak, de itt nem annyira ezt a megvalósuló dolgokat érzékelem, sokkal inkább mondtam azt, hogy itt az érzések, az érzelmeknek az energiájában lesz majd ilyen változás, akit ez érint. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, aki a cigánykártyát választottad. Ennyit mutatnak most a lapok a következő 48 órában. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy te ezt hogyan értelmezed, ezt hogyan vetíted le a magad életére, te mit fogtál meg magadnak ebből, szerinted mi az, ami neked szólt ebből az olvasásból, én pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!